amik csak nagyon egyszerűen működnek. Azt mondja az ige, aki kér, az kap. Ez teljesen igaz. Ez egy általános alapelv. De hányszor volt az, hogy kértél, és nem kaptál? Volt ilyen? Nyújtsa fel a kezét. Bátran, emeljétek fel a kezeteket. Hányszor volt, hogy kértetek, és nem? Én is emelem. Nem igaz az ige? Az szóba sem jöhet. Hanem vannak fokozatok ebben. Nagyon sok, hányszor volt az, hogy kértél és kaptál? Emeld fel a kezed. Itt egy kicsit több a kéz. Kérted és nem kaptál. Ez nagyon egyszerű. Én szeretem az ilyen egyszerű dolgokat. Valamivel belekerülök, imádkozok egyet, és már elkezd működni, és meglátom a gyümölcs. Ez nagyon jó. De figyeljetek, van, amikor nem ilyen egyszerűen működik a dolog. Nem az Isten keze miatt, nem azért, mert ő nem tudná megtenni, hanem egyszerűen a menny és a föld között van egy levegő ég, ami tele van tisztátalan, sötét, gonosz erőkkel, amik gátolják az Isten munkájának az eljövetelét a földre. És ezért a Biblia tanít bennünket arra, már itt is mondja Jézus, hogy aki kér, az kap. Én a 3 fokozatú imádságnak hívom, nem tudom, hogy ismeritek ezt. Akkor autóval elindulsz egyesbe, hát elég nehéz hazajutni egyesbe, nem? Elég nehéz hazajutni. Füstöl, zörög a motor, a benzint is elhasználod ráadásul. Alig mész valamire, már dudálnak, villukszolnak, előznek, már mindent csinálnak, hogy mit csinál ez a jó ember. Tehát az egyes az nagyon jó, indulás az nagyon jó. De a második fokozat az imában, aki keres, az talál. Ez mit jelent? Az, hogy kértél, és nem kaptál. És mélyebbre kell menni. Nem elég a bokáig érő víz, beljebb kell menned az imába. Na persze, figyeld meg, kértél, nem kaptál, nem úgy alakult, hogy elképzelted, akkor jön az ördög, meg a gondolatok. Ez nem működik. Jó, hát Lőrincőben professzionál működik, de nálam nem működik. Lacinál, Józsinál, többiek, de nálam nem működik. Figyeljetek, ez nem igaz. Ez nem igaz. Ezek egyetemes dolgok. Nem azt mondta Jézus, hogy aki kér, és legalább pásztor lesz, és pásztorként fog kérni, az akkor meg fogja kapni. Nem ezt mondja a Biblia, ezek egyetemes alapelvek. Hanem azt mondja, hogy ha kértél, és nem kaptál, persze ennek több oka lehet, mert gyerek is kér, és sok mindent nem ad oda a szülő. Vagy nem akkor adja oda. Az én fiam már 3 évesen mobiltelefon kért. Én tudtam, hogy meg fogom neki adni, csak még legalább 10 évet kell rá várni. És Isten is, az ő időzítései nem azonosok a miénkkel. Mi mikor kérjük, akkor mi azonnal szeretnénk. És ő meghallgatta már, csak még 10 évet kell várni. Tehát a kéréseink egy része már meg van hallgatva, csak még mi nem jött el az ideje. Laci jól olvasta ezt az igét, hogy még nem érett meg az idő. Igen, tehát megérik rá az idő, amikor szinte kérni se kell, meg a 3 éves kérésem automatikusan meghallgattatik. Az úgyis anyja az aggódik érte, hogy jól van a gyerek, miért nem jött haza időben az iskolába, de ad neki egy mobiltelefont, hogy legalább tudja rákérdezni, ellenőrizni őt. Tehát ez meghallgattatik, csak nem abban az időben. Ezért egy dolgot soha se engedj be az életedbe, hogy Isten nem foglalkozik veled. Ez soha ne engedd be az életedbe. Hogy az Úr nem törődik veled, nem figyel oda, neked ez nem működik, ez hamis, ez ördögi. Az Úr keze nem rövidült meg, elér a te életedig is, elér az ő keze a te problémádig is, a te helyzeted is, a te szükségedhez is elér. Csak, ne csak azt tanuld meg, hogy egyesbe mész az autóval. Ne csak azt tanuld meg, hanem kapcsolj 2-esbe. Aki keres, az talál. Ez pedig azt jelenti, hogy keresed az Istennek az akaratát abban a helyzetben. Mert lehet, hogy kérsz, általában a mi kérésünk, mi nagyon egyszerű a mi kérésünk. A mi kérésünk rendkívül egyszerű. Beteg vagyok, gyógyulást kérek. Nincs pénzem, pénzt kérek. De képzeljétek el, Isten, mint egy bölcs szülő, mint egy bölcs atya, ő nagyon szereti azt, amikor több legyet csap egy csapásra. Van ez a mondás, nem tudom, ti használjátok el, hogy van több legyet? Hetet egy csapás. Hetet egy csapásra. És ő egyes dolgokban, ő sok mindent szeretne neked odaadni.
Nem csak azonnal azt a problémát megoldani, hanem lehet, hogy néhány dologra meg akar tanítani. Lehet, hogy a jellemedet akarja formálni a kitartásra. És egy csomó dolgot el akar érni abban a helyzetben. Érted? És ezért eszedbe ne jusson, hogy elcsüggedjél. Hogyha véletlenül nem úgy alakulnak, ahogy elképzelted, mert az ő útjai magasabbak, mint a tiéd. És az ő keze nem rövidült meg veled kapcsolatba, és elér hozzád. De a második fokozatba kapcsolj be, mikor az első nem működik. Vagy legalábbis nem úgy működik, vagy nem azonnal hozza meg az eredményt. Ez pedig keresd az Isten akaratát. Pál kért, vedd el a törést. Fáj, rossz, nehéz, unom, nem tudok szolgálni, Uram, vedd el a törést. Nem. Kért, nem kapott. Muszáj volt kettesbe kapcsolni. És még jobban oda szánta magát az imára. Elkezdett könyörögni ezért. És egyszer csak kereste az Isten akaratát. Keresett. Ez már egy mélyebb imaforma. És egyszer csak megvilágosodott előtte, hogy hát ezt ne kérje, ez nem fog eltűnni ez a törés. Mert az ő áldására van, az ő hasznára. Mert olyan jelentős dolgokat kap az Istentől, hogy elszállna vele a ló. És ez lesz az a biztosító berendezés az életében, ami alázatba tartja, ami segít neki megmaradni az Istennek az útján. Kereste, és megvilágosított az Istennek a gondolkozása, megvilágosodott ő benne, és utána megnyugodott, békességet kapott, utána már csak egy dolgot kért. Uram, erősíts meg, hogy a tövissel kapcsolatos dolgokat tudjam jól kezelni. Érted? De van, amikor a kettes fokozat se elég. És akkor hármasba kell tenni az autót. Az őrget. Amikor zörget, amikor nem mehet most már ez így, mert olyan erővel ott van rajtad az a betöltetlen dolog, az a szükség, az a megoldatlan élethelyzet, akkor nem elcsüggedned kell, nem föl kell adnod az egészet, nem azt mondod, hogy ez nem igaz, nem működik, nem megyek gyülibe, nem igaz az ige, elegem van, belefáradtam, hanem kapcsolj a harmadik sebességbe. És kezdj el zörgetni a mennyen, Uram, ez nem mehet így tovább. Ez az az ima, ahogy Anna imádkozott, mikor már elege volt abból, hogy nincsen gyereke. És látta az asszonyokat, mindegyik ott örült, egyiknek szebb és szebb gyereke volt. És egyszerűen olyan teher volt ez a probléma az életében, hogy azt mondta, hogy nem mehet most már így tovább. Figyeljetek, az a baj, hogy hamarébb kiborulunk, mint sem az Isten elé tudnánk ilyen szívvel állni. Hamarébb idegileg kiborulunk, össze-vissza beszélünk, mindenféle dolgokat kimondunk, és amúgy az Úrnak mindig ez egyszerű, hogy nyomás alá helyezzen, hogy össze-vissza beszélj. Mert a beszéded által fölnyugosítod őt, hogy lopjon, csaljon, öljön, pusztítson a környezetedben. És ezért ne kiborulj, hanem leborulj. És kezdj el zörgetni azzal az intenzitással, ahogy annak kiöntötte a szívet, ahogy esedezett. Ez az imádságnak a legmélyebb formája, amikor ott esedezik az Isten előtt. És kiállt az Úr előtt. És a főpap megáldott, és a minden megoldódott. Hazament. És olyan sokszor próbálkoztak már, de akkor az egyedüli próbálkozás az tökéletesen elegendő volt. Teherbe esett és megszületett Sámuel, meghallgatott az Isten, ez volt a neve, ez jelentette, és minden nap Anna hálát adott az Istennek, amikor mondja, meghallgatott az Isten ébresztő, meghallgatott az Isten gyere reggelizni, meghallgatott az Isten, és megemlékezett arról, hogy az Isten meghallgatta őt. Hol hallgatta meg? Nem az egyesbe, nem a kettesbe, hanem a hármasba. A hármasba. Figyelj, ha nem tapasztaltad meg az Úr kezét, akkor soha ne csökkenj el. Soha ne indulj el a hitetlenségnek az útján. Soha ne indulj el a vádaskodásnak az útján. Soha ne indulj el a frusztráció útján. Hanem kapcsolj magasabb fokozatban. Na de itt még nincs vége. És ezután, vagy emellett párhuzamosan van egy másik, ami szintén erősíti ezt a területet. Jézus tanít bennünket arra, hogy vannak helyzetek, amikor az imádságot össze kell kapcsolnunk a böjttel. Ami szintén egy sokkal erőteljesebb szellemi fegyver. Tehát sokszor, ha fizikailag közelítjük meg az Istennek a dolgait, nem értjük. Nem értjük. Most mi a nagy jelentősége? A fizikai világban semmit nem számít, hogy néhány mondatot kimondasz a Jézus nevében. A fizikai világban nem számít semmi. Hát kicsit formásabb leszel, meg méregtel létezem, mit tudom én, de a bőjtnek nincs olyan nagy jelentősége. De ezek, szeretném, ha megérted, ezek nem a fizikai világgal kompatibilis dolgok.
hanem ezek a láthatatlan világgal kompatibilis dolgok. Ezért nekünk az odafelvalókkal kell törődnünk, hogy a lenti dolgok is jól működjenek. És a böjt az a láthatatlan világnak az eszköze. Azzal kompatibilis. Az Isten országával kompatibilis. És a Biblia tanít bennünket arról, hogy vannak dolgok, amik ugye az ima nem mozdít el. Hogy akkor erőteljesebb fokozatba kell kapcsolni. Ugye a 3 ima fokozat, de ezen túl az ima és a böjttel együtt. Az olyan, mint mikor a kispuskához oda kapcsolsz egy nagyobb fegyvernemet, az ágyút, és valamit lövöldözhetsz kispuskával, ha valaki volt katona, emlékszik erre. Nem, egy fallal szembe a kispuska semmi. Kicicakkozod, kiírsz egy szép szöveget, a golyókkal, de nem sok mindent fog. De hogyha ágyúval állsz neki a falat lövöldözni, akkor várható, hogy ott rések keletkeznek, és a katonaság, a hadsereg be tud hatolni, és utána kézittusával győzelmet tud venni. Tehát legyen bennünk bölcsesség, hogy vannak olyan szintű dolgok, amihez nem elég az imádság, nem az Isten szempontjából nem elég, hanem a mi szempontunkból nem elég. Azért nem elég, mert Isten is közé ott van egy sötétségnek a világa, a levegőbeli hatalmasságok, és Isten azt mondta, hogy ezáltal tudunk rést ütni azon a falon, hogy átjöjjenek a dolgok az Isten országából hozzák. És ezért, amikor fajsúlyos dolgok vannak a családodban, a vállalkozásodban, a munkahelyeden, akkor kezdjél el imádkozni és böjtölni. És vegyél el időket arra, hogy megtaláld az Isten akaratát. Hogy fölszabadítsd az Isten akaratát. Ehelyett azt látom, hogy annyira jók vagyunk, hogy jövünk, megyünk, szervezkedünk. Intézkedünk. Utána kiakadunk azon, itt sem működik, ott sem működik, amott is bezárt ajtókkal találkozunk. Spórold meg ezt azzal, hogy mielőtt jössz, mész, szaladgálsz, intézkedsz, és főemberekbe bízva emberi segítségeket keresel, kezdjél el böjtölni és imádkozni, elválasztani időket arra, hogy az Úrral együtt legyél. És ez elkezd működni. Most volt egy üzletember, aki nem olyan régen megtért a pesti csoportunkba, és egy nagyon jó srác. De hát ugye ezek az emberek, akik megtérnek, ezek aztán káosz az életük. Ennek is volt nem tudom hány barátnője, stb. A lényeg most megállapodott egynél, el is döntötték, hogy feleségül fogja venni. Ugye megtért, szeretné rendezni a dolgait. Igen ám, de hát az asszonka, az olyan nagyon belevaló tűzről pattant, egy nagyon helyes hölgy, de hát ő megtanult, hogy kell hatalmat használni az okkult erők által, és elég jól működött nála ez, de hát ez romlás hozott, már mindenféle betegség rájött, meg egyéb dolgok. De a lényeg az, hogy ahogy ez a fiatalember megtért, próbálta az ő barátnői, leendő mennyasszonya is volt ebbe az irányba vinni. Na de hát ez aztán befékezett ám kőkeményen. És minden alkalommal jó volt látni, hogy ez ott volt benne a Szent Szellemnek a friss öröme, de mindig ott volt rajta a teher. Hogyha hazament és ment az ütközet. És ez nem csak fizikailag, mert szellemileg is az ütközet. És akkor amikor láttam, hogy fú, itt valamit tenni kell, mert már egyre jobban fáradt, mert ez leszívja az embernek az életerejét. És az a baj, hogy megrontja azt a frissességet, azt a friss örömet, amely egy új megtérésnél a Szent Szellem behoz az embernek az életébe. És akkor így imádkoztam érte, és gondolkoztam, mit is mondjak neki, mondom, ide figyelj. Tudod, mi böjtöltél már életedben? Azt mondja, nem. Mi az? Mondom, ez nagyon hasznos a férfiaknak, úgyhogy elmondom. Kicsit a középtájt gyengíti, de a szívet és a szellemet erősíti, és elkezdtem neki beszélni, mondom, figyelj, bátorítottam, megtanítottam, hogy kell fokozatokban előrelépni, hogyha egy problémában nincsen változás. És mondom, akkor egy erősebb dologba indulj el. És legyen a következő fokozat, hogy egyedül vállalj, és nagyon elkapta ezt a dolgot, azt mondja 3 napot. Na szenvedett, mint a kutya az első nap, hívott, hogy hú, azt nem mondtad, hogy ez a böjt ilyen nehéz. Szóval magam előtt látva a töltött káposztákat, mindent. Na a lényeg az, hogy bátorítottam őt, és a második harmadik nap átbillentezés, és imádkozott, böjtölt. És képzeljétek el, hát egy olyan dolog történt, amit ritkán látok ennyire intenzíven. 1 héten vagy 2 héten belül úgy megfordult az egész szituáció, hogy egyszer csak hívott a böjt után, azt mondja, képzeld, de milyen beszélgetésem volt vele. És akkor hívott, azt mondja, találkozz vele. Teljesen megfordult a dolog. És akkor találkoztam vele az egyik bevásárlóközpontnál, elkezdtünk beszélgetni, és én már odaadtam neki a CD-t a okkultizmusról, azt meghallgattam, mire a találkozó volt,
És egyszerűen nem is éreztem semmit abból a vajudásból, amiben benne volt az ember. Hát az a nő oda jött, elkezdett bűnt vallani, elkezdett imádkozni, ott gyakorlatilag sírva megtért az autóba. De tudod, miért történt ez? Mert ez az ember azt mondta, hogy ez így nem mehet tovább. És ha nem megy az 1-es, nem megy a 2-es, akkor egy új szintre kell lépni ezen a területen. És egy olyan öröm volt, és azóta, ez most történt egy fél éve, azóta teljesen megtért ez a hölgy, azóta össze is adtam őket, azóta már a nőnek a barátnője, a férje, és most tért meg a nő, már a férje most volt először alkalmat. Tehát egyszerűen átfordult az egész. De mi az, ami átfordította? Az ima és a bőjt. És amikor először nem működik, olyan könnyű a csüggedésnek az útján elindulni. De ide figyelj! Szedd már össze magadat! Ámen! Állj a sarkadra! És ne abba az irányba menjél! Mert akkor az ördög fogja meglopni az életedet. Hanem igenis vannak helyzetek, amikor nem lehet 1-esbe menni. Nem lehet 2-esbe menni. Újabb fokozatokba kell kapcsolni. Ha ezt a képet használjuk, a bőjt és az ima az a 4-es fokozat. Azon már lehet azért menni, nem? De ott van még 5-ös. Az enyémben még a 6-os is ott van. Érted? Lehet tovább még tuningolni. Vagy valahol már 7-es is van. A lényeg az... De ezután úgy megtanulod, hogy a tiéd már automata lesz. És csak nyomod és megy. Hogy már automatikusan benne élsz annak a folyamába, hogy egy rendszeres imádkozó, böjtölő emberré válsz. És a dolgok mennek át az életedbe. Tehát a következő fokozat a bőjt és az imádság. Mi a bőjt? Az Ézsaiás 58 sokat beszél erről. A bőjtnek csak 1-2 mondatba szeretném inkább egy áttekintő képet akarok adni. A bőjt az nem más, amikor a tested kívánságait visszaszorítod azért, hogy a szellemed erősödjön meg. Próbáld ki amúgy, hogy milyen, nagyon egyszerű. Reggel, ahogy fölkezd, abban a pillanatban a tested már is elkezd diktálni. Hol a kávé? Még nem is látsz, de már hol a kávé. Utána elkezd diktálni, megy túl vagy a kávén, van akinek ugye jön a cigi, utána, most világi szinten, utána jön hol a reggeli, és már is a tested diktál, és egész nap mondja, jó, hát tudom, a tiétek nem ilyen erős, csak az enyém szokott nagyon, de az enyém nagyon tud diktálni. Különös akkor veszed észre, mikor leállítod, mikor nemet mondasz neki. Ugye? És benne élünk abba, hogy a testünk folyamatosan diktál. És a bőjt azt mondja erre, hogy nem. És azt mondja, hogy szálljátok oda a ti testeteket élő és igaz áldozatul, hogy nemet mondtok a testeteknek, azért, hogy a szellem erősödjön meg, a szellemnek az érzékelése az Isten országába fektess be ezáltal. És ez egy nagyon jó dolog. De én se szeretek bőjtölni. Most olyan jó lenne, olyan jókat szoktam itt előtt nálatok. Van jó. Megelégetve tud az ember hazamenni utána. Amit Józsék, Alikóék főznek, igazi erdélyi finom kaják. De van, amikor ezt le kell állítani. Azért, hogy az Isten országa a te életedben, az Úrnak az áldása tudjon előre menni. És lásd meg azokat az időket, amikor azt kell mondani, hogy ez így nem mehet tovább a gyerekeim életébe. Ez nem mehet tovább a férjem életébe. Nem mehet tovább a feleségem életébe. A szolgálatomba. Ez nem mehet tovább így a családba. Ez nem mehet tovább így a vállalkozásomba. És a sarkadra állsz, és elválasztasz időket, és az a helyzet, hogy jól fogsz vele járni, mert csomó kínlódást, kudarcot, meg befektetést, üres járatú szaladgálást, alott cselekedetet fogsz megspórolni magadnak. És annyira örülök annak, van egy üzletember, aki kezem alatt ért meg, és nagyon le volt épülve szegény. Egy nagyon nagy kaliberű ember, már a világi életében is magasra jutott, de utána onnan nagyot is esett. És több 100 milliós vállalkozása volt, és lement a mínusz több 10 milliósra. És ez egy jó pont, hogy ilyenkor meg lehet térni, keresni az Urat. Az ember lehetetlen és tehetetlen helyzetben van, és ő is megtalálta az Urat. És amúgy egy nagyszerű ember, és elkezdett
fölépülni, de ami számomra nagyon csodálatos volt az életében, mikor tanítottuk őt a böjtel imával kapcsolatban, ez az ember úgy elkapta, hogy ritkán látom azt, hogy üzletemberek, komoly, kaliberes vállalkozók ennyire megértik a szellemi fegyvereket, és a cégükbe használják. És elkezdett böjtölni, és egy év alatt ez az ember olyan magaslatokat kezdett megint megjárni, hogy döbbenetes, de ebben benne volt egy 40 napos böjtje. Már úgy nézett ki, mint egy aki minden nap a fitnessteremben tölti magát, ahol szépen fogalmazom, amúgy teljesen le volt fogyva. De az Isten megerősítette őt, de olyan bombasztikus fordulatok jöttek be, hogy egy év alatt minden adósságot kifizetett. És nem csak adósságot fizetett ki, hanem ismételten egy nagyon komoly cég szabadult föl, most már 10-valahány országban van lerakata a cégének. És használta rendszeresen a böjtöt és az imát. És az adakozást. És ez a 3 kulcs, amit folyamatosan használ. Tehát, hogyha nem működnek a dolgok, kapcsolj magasabb fokozatba. Az a variáció nem lehet, hogy az Isten keze nem ér el hozzád. Az a variáció nem lehet, hogy az Isten nem hallaná a te imádat. Tehát egy variáció van, nekünk kell újabb fokozatokat keresni. Ámen? Amen. És ennek a fokozatnak a csúcspontja, a legmagasabb, ennél én többet már nem tudok, nem olvasok a Bibliába, a legmagasabb szint az, amikor testületileg történik mindez. Amiről tegnap beszéltük, hogy emlékeztek. Testületileg történik mindez. Ez az atombombája a szellemi világnak. Amikor testületileg történik, egy akarattal történik mindez. Erre mondja az ige, Jézus tanítja, hogy ha 2 vagy 3 egy akaraton vagytok, ez a legkisebb testület. Melyik a legkisebb testület? A 2-es testület. Amikor 2-en egy akaraton vagytok. Ez lehet az, hogy 2 tesó összeáll, hogy egy dologért imádkozzon. Ez már a legkisebb testület. Azt mondja, akkor én már ott vagyok. De ez azt is jelenti ez a görög szó, hogy én már bekapcsolódom. Én már belépek a folyamatba. Én már aktiválódok abban a helyzetben. Érted? Tehát a testület. Ez a... Hanyas volt akkor? 2, 3, 4, akkor ez az 5-ös sebesség. Amikor testület, és ennek is megvannak a szintjei, a kis testülettől kezdve a gyülekezeti testületig, megvan a házassági, családi vonatkozása, megvan a gyülekezeti, megvan mondjuk hálózati, egy nagyobb testület, megvan az össznemzeti szintű testület, tehát ennek is megvannak a fokozatai, a 6-os, 7-es sebesség. A lényeg az, hogy ennek a csúcsa, a legerőteljesebb fegyver, amikor testületileg imádkoznak és böjtölnek emberek. És nézd, a fizikai világban is normális, hogy vannak dolgok, amit egy lapáttal arrébb tudsz dobni. De vannak dolgok, amihez már több ember kell, hogy arrébb mozdítsd. Vannak dolgok, amit soha nem fogja több ember elmozdítani, hanem erőgépek szükségesek. Így van? Ez nálatok is így van. Vannak dolgok, amikhez pedig olyan különleges járművek kellenek, ahol az autópályán megy, elől egy világító jármű, hátul különlegesen széles, különlegesen erős, mert olyan szállítás történik. Tehát a szellemvilágban is meg kell értenünk ennek a működését. Az a variáció szóba sem jöhet, hogy az Isten keze megrövidül. És nem jut el hozzád, Robi. Nem jut el hozzád, nem jut el hozzád, nem jut el hozzád, hogy nem hallja az imát. Ez a variáció szóba sem jöhet. Az lehet, a probléma ott szokott lenni, hogy kérünk, és nem kapunk. Valamikor kapunk, de valamikor nem kapunk, vagy nem abban az időben kapjuk, és leállítjuk a folyamatot. És a fajsúlyos dolgoknál nem szabad leállítani a folyamatot, hanem tovább kell lépnünk. És most januárban az eklézsia világszinten, és a Magyarországon is, nem tudom, hogy Romániában, a román gyülekezeteknél ez hogy van, de Magyarországon a magyar ajkúak ezt a dolgot nagyon elkapták. És bevetjük az atombombát, hogy a nemzetünk megváltozzon, hogy a családjaink élete megváltozzanak, hogy a kötelek lehújjanak, és teljes szívvel, teljes lendülettel, ma bármelyik pünkösdi, karizmatikus jellegű gyülibe elmész, mindenhol böjtölnek és imádkoznak. Különleges imaórák vannak, a vezetői testületek együtt vannak, azért, hogy együtt imádkozzanak egy meghatározott mederbe. Az egész országban mindenhol ez van. Mert mi szeretnénk utána, hogy megtapasztaljuk az Isten kezének a mozgását. És hogyha te is szeretnéd,
hogy az Isten keze megmozduljon, akkor kezdjél el ezen az úton járni. És ne szokd meg azt. Az is egy forma, valami bajom van, jövök a gyülibe, szólok Lacinak, Lőrincnek, imádkozatok kézvetétele. Nagyon jó, bibliai módja a dolognak. De mondom neked, hogy vannak dolgok, amit ha 5-ször imádkozik érted, akkor sem fog történni semmi. Mert Isten meg akar tanítani téged személyesen arra, hogy megharcold a saját autódba, ne csak az 1-esig juss el, hanem tanuld meg a 2-es bekapcsolni, a 3-as bekapcsolni, János 4-est, az 5-öst, Jánosnál még 6-os is van, nincs 5-ös. Na, adja az Úr, hogy majd megtanuld, azt is legyen olyan, ahol meg lehet tanulni. A lényeg az, hogy megtanuld a személyes életedbe ezt. És mivel az ördög ezt tudja, ezért szeretnének figyelmeztetni valamire. Ezért mindent megtesz azért, hogy még 1-esbe se tudj bekapcsolni. Hogy ne imádkozzál. Miért? Reggel fáradt vagy, este már fáradt vagy, napközben nem érsz rá. Mindezt megtesz azért, hogy ne imádkozzál. Ne vondd be Istent a folyamatba. Mindent megtesz azért, hogy ne keresd intenzívebben az Urat. Mindent megtesz azért, hogy ne kezdjél el zörgetni. Mindent megtesz azért, hogy ne kezdjél el böjtölni. És mikor elkezdesz böjtölni, egyből behoz, szédülsz, lemegy a vérnyomásod, hú, le kell ülnöd, mindenféle tünet elkezd kísérni. Engem is kísértett már néhányszor. Volt, amikor föl is adtam. Az Úr bocsássa meg bűneimet. Hogy kell. Nem Zorro. És mentem a hűtőhöz. Ja, Zorro. De volt, amikor azt mondtam, hogy nem! És el a kezemmel, kezekkel a testemtől. És igenis megparancsoltam a testemnek, hogy nem szédeleg, hanem megerősítetik. És engedelmeskedik, és nem kap semmit. Nehezen veszi. Az a helyzet, ha nem parancsolok rá, időnként nekem nehezen megy a bőr. Megmondom nektek őszintén. Reggel úgy kezdem a napot, nem tudom, hogy veletek így van-e, utána nálam 3 nap után kezd átbillenni. Akkor már úgy elhallgat. De 3 napig minden nap ütni kell. Mert azzal kezdem a reggelt, hogy megparancsolom a testemnek, ide figyelj, nem követelőzhetsz ma. Semmit nem fogsz kapni. Érted? Semmit. Egy pohár vizet, vagy egy pohár gyümölcslevet. Semmi mást. Mert ha nem vagyok ilyen határozott, figyeljetek, és ráadásul a konyha, idemész, odamész, mindenhol olyan kifinomult érzéked lesz a kaja illatokra, hogy csak 2 kilométer lesz arra egy étterem, ahol valami jól sikerül, te már akkor is érezni fogod, és fölgerjed benned a vágy. Mindnek az a célja, hogy meggátolja az ellenség, hogy ne használd ezeket a szellemi eszközöket, hogy az Isten országának az áldása átjöjjön. Most